Elhatároztam, hogy megszerzem a Sackboy Platina trófeáját. A játék 5/10-es nehézségű, viszont akkor hogy lehet, hogy mégis ilyen kevés embernek van meg? Igazából egyetlen egy trófea állítja meg őket abban, hogy megszerezzék a platinát. De erre majd visszatérünk a videó későbbi részében. A játék az Astro's Playroom-ra hasonlít, ami ugyanúgy nagyon szerethető játék volt. Az első lépésben kijátszottam a játékot, és megszereztem minden kék gömböt, amit csak tudtam. A játékban háromféle cél van. Az egyik az, hogy szerezd meg az egész jelmezdarabot a pályán, csináld meg halál nélkül, és szerezd bizonyos mennyiségű buborékot. Jelen esetünkben 3000-et kellett szereznünk. A szint mestere. Mivel teljesítettük az összes célt a pályán, végre megkaptuk az első trófeánkat. Szeretett álmodozó. Először szorítottad vissza a morajlót. Úristen. A kék gömbök igazából arra vannak, hogy ki tudjunk velük nyitni új pályákat. A story mód teljesítése közben különböző trófeákat is megszereztünk, mint például ugorj 30 ellenfél fejére, szerezd meg az első aranykockádat, ami igazából egy time trial-t old fel, ami talán szerintem a legjelentősebb lesz a játék későbbi részeiben. Szerezd meg az első jelmezed. Divatőrült! Győzd az első bosst. És például csúszás közben szerez 3000 pontot a buborékokban. Csúsz! Így, hogy elértük a fő ellenséget, most már igazából mindent bezsebeltünk, amit csak lehetett. Most már csak a kihívások vannak, hátra és a multiplayer trófeák. Összesen az aranykockákból 15 darab volt elszóródva a pályákon, és hogyha ezeket lejátszott, akkor kinyitod az utolsó és talán az egyik legnehezebb kihívását a játéknak. Ez az első time trial és első próbálkozásom. Itt lényegében versenyt futsz az idővel, ahol a pályákat minél gyorsabban le kell játszanod úgy, hogy ezeket az időbónuszokat összeszeded. Ezek az időbónuszok 2 másodperccel csökkentik az idődet. A kihívások önmagukban nem voltak nehezek, mert elég volt egy pár próbálkozás hozzájuk. Az első kihívás teljesítéséért kaptunk egy trófeát, majd lejátszottuk a maradék 14-et is. Most már igazából csak 15 gömb kell, amihez nekünk el kell kezdeni multiplayer módot. Ugye ezt általában 2-4 játékos játszhatja, de nekem nincsenek barátaim, így elővette a második kontrolleremet. Igen, mondtad, hogy rohadt izgalmas volt ezeket a trófeákat egyedül megcsinálni. Nagy összönséggel azért, mással szórakoztatóbb. Ezekből a trófeákból amúgy meg 13 darab volt. Álmok könyve. Gyűjts össze az összes matricát. Oké. Így, hogy megvan a 275 gömbünk, ki tudtuk nyitni az utolsó bónuszpályát is. Talán az egyik legnehezebb és legizgalmasabb pályáról van szó amúgy, mert a zenék valami tényleg eszméletlenül jók. What? Wow!
A játék végéhez érve annyit tudok mondani az egész játékról, hogy a karakterek aranyosak, a játékmenet amúgy tényleg egyszerűen nagyon-nagyon jó, a zenék fenomenálisak, viszont ez addig működik, ameddig az ember nem megy a platinára, mert a következő trófea tényleg maga a pokol, konkrétan, hát borzalom. Így, hogy ezt a pályát lejátszottuk, most már csak egyetlen egy trófea választ el minket a platinától, viszont sajnos talán ez okozott némi problémát. Ugye mondtam már előbb, hogy ha lejátszod a 15 kihívást, akkor kinyílik a legutolsó és legnehezebb. Ebben az a probléma, hogy az előző 15 pályát egyesíti, és konkrétan úgy kell lejátszanod, hogy egyetlen egyet sérülhetsz, ugye? A játék úgy működik, hogy egyetlen egyet sérülhetsz, és ha sérülsz még egyet, meghalsz, akkor nyilván az elejéről kell kezdened. Ez elég nagy problémát okozott már az elején. Dugorj már! Megyünk középen. Úristen. No! Kurva rákos rész! Nem, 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 nem! Ez az első alkalom, hogy végre elértünk a halas részhez. De hát igen, ez nem igazán jött össze se az helyzet. No, Úristen! Semmi baj, igazából egy jó pár próbálkozás után eljutottunk végre majdnem a végéig, amikor ezzel találkoztam. Szó se jutottam be, érted? De a tűz, mit keresett ott a tűz? Ha ott se volt! Ha ott se volt konkrétan! Hát annyira unfair a játék néha, hát el se hiszed. Legalább a következő rámban történt valami jó is.
Szerintem meglem. Úristen! Úr, de jó. Úristen! Jézusom! Wow, ez borzasztó volt. Jé. Jaj, de jó! Aztán! Na, gyerünk! Jéj! Hűzd össze, ez az! Jaj, ez durva volt. Nagy kalandol. Yes! A kihívás elvileg nem lett volna olyan nehéz, mert még az elején nem tudtam, hogy ennyi időd marad. Viszont a játékot 19 óra volt kiplatinázni, és igazából mindenkinek tudom ajánlani.